Így szól az Omega világhírű slágere szlovákul, a gyöngyhajú lányt most Jan Boredovics énekli. A legendás zenekar iránti rajongásból hozták létre az Omega Revival-t. Szlovákiában sokat koncerteznek, de Magyarországra is rendszeresen hívják őket. Most elkísérjük őket egy próbára és egy koncertjükre. Kifutottak a útra, mentünk a Omega rajongók. Kérlek szépen, egy fotót, már 40 éve nem volt itt az Omega. Én nem vagyok az, azt mondom neki. Nem vagyok az, komolyan, és akkor a barátom is, az nem János, nem Kóbor János. Nem baj, csinálunk fotót. Jánnal, az Omega billentyűsének, Benkő Lászlónak a síremlékavatásán találkoztam először a Farkasréti temetőben. Feltűnt, hogy kicsit hasonlít Kóbor Jánosra. Azt gondoltam, hogy egy feketeöves rajongóról van szó. Ez egy élethosszig tartó rajongás? Egyszer omegás lesz az ember, és úgy marad? Úgy marad. Életfotig rekendra. Személyesen is kapcsolatban álltak Kóbor Jánossal. Kóbor meghallgatta a koncertjüket is, így az ő áldásával és jóváhagyásával zenéltek és zenélnek. Lassan fesztivált rendezhetünk csak Omegát játszó elitesekből. Igen, és hál' Istennek elmondhatom, hogy ezeket a régi számokat már jobban is játszák, mint mi. Meki az csodálatos ember volt, és akkor nagyon értettük egymást. Nem akarja Kóbor Jánost semmilyen módon utánozni. Látom őtet, amikor zenélünk, látom őtet, érzem őtet, de nem tudom, hogy most ezt vagy azt, vagy ilyen mozgást, vagy olyan, hát csinálom. De ez már valahogyan bennem van, hogy az a 100 Omega koncert, amit láttam, tudod, ha nem is akarod, akkor is ha figyeled a Kóbort ennyi koncerten, tudod, akkor ez benned van. Hogy jól essék, Jézus neve dicsértessék, amen az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében, amen. Jó étvágyat mindenkinek! Vágán, szlovákul Váhovcén járunk, a Vágai Önkéntes Tűzoltó Egyesületnél. Aztán ebéd utáni kultúrprogramként a falu előjárója megmutatja a templomot és beavat az esti programba. Tagjaik Maravko János és Boredovics János innen származnak Vágáról, amire nagyon büszkék vagyunk, és minden éven hívjuk őket, ma talán 8. év egymás után, hogy följöttnek itt a vágai falunapokon, és ő rajtuk kívül még meghívtuk Magyarországról a Desperadót, és szlovák zenekart Senzi Senzus, aki a Lagzi Lajcsi szlovák változata. 5 éve itt voltatok, 40 motorral. Máma még én is busszal jöttem. Magad uram, ha ródod nincs, az Omega Revival saját maga pakolja a hangszereket, nincsenek segítők. Hagyjál